Sziasztok! Ez itt egy ilyen Need for Speed Most Wanted játszani, meg hát végre le tudtam valamit tölteni, hogy videózhatni tudjak, és aztán elkezdtem. Na, de akkor ne is húzzuk tovább a szót, hanem kezdjük. Aki ismeri a játékot, az már ismeri, aztán nem fog azt mondani, és akkor úgy nem baj. Na mindjárt már is kezdjük. Úgy megörültem, amikor megtudtam, hogy halleluja, végre le tudtam valamit tölteni, mert már tudok videózni, és ennyi. Csak itt közölik a bejátszás. Várjátok, nincs rendesen hang. Szóval vágni, nem baj. Nem jó, hogy előre töltünk ott. Na mi aztán tudunk versenyezni. Sohasem mutatja az arcunkat. 7 FPS, hát ez... Az szép. Az a vörös, meg ez a kék mindig ugyanúgy van. Itt is. Grafika nem úgy, már kezdődik is. Na de szépek vagyunk. Na már kezdődik is. Nyomjuk a gáz, bitch! Csak az a baj, hogyha leelőz minket, akkor kezdhetjük újból. Vagy hát nem, hogy leelőz, hogyha ő nyeri meg. És hát nincs hol megnyerni, mert hát... Na, valahonnan indul és valahol lesz vége, de... Hogy honnan indul és hol lesz vége, azt még nem tudjuk. Nem baj. Facecam nem lesz semmi, még hogyha horror játék is lesz, mert nincs webkamerám, és nincs is kedvem venni, meg... Minek? Hogy demonstrálom, hogy milyen pofát vágok. Bármilyen játéknál. Csak ha nem rendes a hang, az nagyon rossz lesz, mert aztán... Eddig semmi gond. Jó, túl jól vezetek. Mikor vezettem én utoljára ilyen jól? Na. Nem fogok én ott ugratgatni, mert ez nagyon rossz lesz. Már 84-185. Siessünk. Majd lesz FIFA 14-es végigjátszás is. Hát annyit kell rólam tudnotok, hogy hát nem nagyon szeretem az ilyen focit. Nem rühellem a magyar focisokat, mert csak düki rohanás. Nem rúgják be a gólt. Bécsába, jó Isten, mindegy. Nem szeretnék itt káromkodni a legelső ilyen végigjátszásos videómba. Nem baj. Itt akad... Na. Ne no. Na, 98, 99... Na. Akkor... Ez
mindig így van, nem tudom miért. Azt hiszem 3-at kell versenyezni, fingom sincs. Ja igen, tudom. Pénzt tudják szerezni, például igazából ez csak egy ilyen berakás, nem tudom miért rakták be. Azt nem fejlesztők rakták be, ez ilyen, nem tudom mi a baja. Nem így kéne lennie, a másik gépen nem így volt, de mindegy. Nyomassuk bele. Ez is a sprint. Ha ezeknek vége lesz, akkor majd mondjátok, bemutatom, hogy milyen autók vannak. Aztán majd választatok egyet. Kommentbe, vagy bárhol írjátok meg, hogy milyen autóm legyen, aztán majd, ha meg nem jön komment, akkor meg fuck you. Akkor majd választok én. De az a 3 feliratkozóval nem biztos, hogy lesz itten bármi a komment. Anyádat borulj fel! Na azért. Nekem akadozik, nem tudom, hogy mennyire fog látszani YouTube-on. Szerencsére szerintem jól fog menni, mert nem tudom. Hány óra lehet? És mire ezt föl fogom tölteni, nincs kedvem. Őszintén. Nekem ilyen kézben fogós mikrofonom van, de most fölcsíptettem a lámpára, aztán így jó lesz. Anyádat fogsz leelőzni, hülye gyerek. Kis csíra! Mi van csíra? Na az anyádat. Fuck, no, bitch. Okay, son of a bitch. Majd lesz Walking Dead-es végigjátszás is, meg Outlast-os is, csak hát nem tudom honnan letölteni, és én nem fogom aztán megvenni, mert minek. Mikor le tudod tölteni ingyen. Outlast-tal már kevés sikerrel, de valahogyan le tudtam tölteni. Hát nem akart elindulni, mert nem volt elég hely a gépemen, aztán majd mondtam magam, hogy majd újra telepítem, aztán csak a faterom haverjának odaadom. De mondom, hogy nem lesz több még rész, mert ma még aludni is akarok, és a szüleim nem szokták mondani az egész fiamok, benn maradhat a géped egész éjszakára. Anyukám mindig mondja, hogy ez nem jó kisfiam, hogyha egész este megy a gép. Hát ez igaz, szar. Hát próbáljatok ki. Ezek a kanyarok. Valahonnan meg tudom szerezni a GTA San Andreas, lesz multiplayeres művelés, meg ilyen real life-os, ahogy lesz időm. Jó, hogy még csak 6-os vagyok, de azért nekem sincs annyi időm. De hogy megállt így? Hogy lehet megállni? Nem. Kukkantsuk meg, hogy milyen szexik vagyunk. Hát, nem szexi a pasink, de nem baj. Még jó nem vagyunk buzik. Minden esetre. Azt hiszem. Aj, még hány embert kell legyőznöm. Ő lesz a top 2-es. 15 emberből lesz a fekete lista, ő lesz a második. Razor lesz az első, azt hiszem. Roni a harmadik, negyedik ami nem tudom, majd megnézzük. Eljutunk odáig is. Csak hát aztán nem lesz kedvem itten válogatni, meg ilyesmi. South North. Ja igen, itt mindig van egy rendőr. Ja, 2-t legutóbb is így volt, amikor el akartam kezdeni, csak rájöttem, hogy basszus, nincs elég hely, nem. Ott vannak. De ez olyan unalmas. Föl kell dönteni őket a csába. És észrevett mind a 2. De a rendőröknél az a jó, hogy gyorsak. De mégis az a rossz, hogy rohadt gyorsan tönkre mennek. De ilyen normális autók még gyorsabban mehet, azok csak úgy ilyen NPC-k. És hát nem mondhatom annak, mert ezek nem emberek.